Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Jézus Krisztus nagy apokaliptikus beszéde és a Jelenések könyve alapján látunk rá a mi korunkra igazán. És az elmúlt két előadásban ezekről az összefüggésekről beszéltünk. Jézus 4 nagyon világosan elkülöníthető időszakot különböztet meg a második eljövetele előtt. Először óriási válság köszönt az emberiségre, az egész lakott földre. Egy csillapíthatatlan, szinte fékezhetetlennek látszó válságsorozat. Aztán utána az emberiség, ha késve is, és nem alkalmas módon is, de észbe kap, és le akarja győzni a válságot, a világválságot egy világ összefogással, ez a globalizáció, és a nyomában járó ökumenizmus. Ezzel szemben Isten válasza ugyanaz, mint ezredévekkel ezelőtt is volt, és ami mindig volt, a megtérés, hogy az egyes ember változzon meg, térjen meg ő hozzá. De ha az egyes ember nem változik meg, akkor nagy tömegekre hivatkozni, nagy tömegekben bízni, vagy emberi erőben bízni. Oktalanság, fölszínesség, alapnélküliség. Jézus ezeket az időszakokat, ahogy említettem, nagyon elválasztotta egymástól. A Máté evangélium a 24. fejezet 6-tól a 8. verse az első időszak, a válság időszakának az ecsetelése, és a második időszak pedig a 9. verstől a 13. terjed, amely a rostálás időszaka, amikor a két megoldás szembeállásának időszakában eldől, hogy majd a következő rövid időszakban a Szentlélek kiáradása kiket fog érinteni. Kik lesznek az igazán hívő emberek, akik majd hittel, meggyőződéssel, kérlelő szeretettel hirdetik az egész világnak a végső nagy evangélium hirdetésnek az üzenetét. Kedves nézőink, ezért kell itt most megállnunk egy pillanatra, és a sokakat foglalkoztató kérdésre választ adnunk, és egy kicsit részletesebben is belebocsátkoznunk abba, hogy mi is az igazi hit. Mi is az a valódi, ahogy Jézus sokszor mondta az életében, az a megtartó hit. Ez egy kulcsfogalom a Bibliában. Jézus sokszor, amikor betegeket gyógyított, és előtte elbeszélgetett velük, és bizonyságát adták a betegek annak, hogy mennyire hisznek abban, hogy Jézus képes őnekik visszaadni az egészségüket, akkor Jézus nagyon sokszor a beszélgetéseket így zárta le: a te hited megtartott téged. Asszony, nagy a te hited megtartott. Mi az a megtartó hit? Mi az a hit, amiből élni lehet? A Bibliában a legtöbbet ismétlődő kijelentés: az igaz ember hitből él. Nem elsősorban pénzből élünk, hogy mondják az emberek, mert hát ha van pénzünk is, de nincs mellé bölcsesség a beosztásra, vagy hit arra, hogy mire fordítsuk, mit ér a pénz? Nem elsősorban az egészségből élünk, hiszen nagyon sok embernek most még megvan az egészsége, vagy fiatal, vagy jó karban tartja a testét. De mit ér az egészség, hogyha az életet egyébként a rosszra használják fel? Az életben a legfontosabb dolog a hit, a megtartó hit. Ezért említettük az elmúlt előadásban, hogy a hitnek az egyik jelképe a Bibliában az arany. Hogy a hit, mondja Péter apostol első levele első fejezetében, hogy a hit az sokkal értékesebb, sokkal becsesebb az aranynál, a tűzben megpróbált hit. Ugyanezt a jelképet használja Jézus Krisztus a laudíceai üzenetben, Jelenések könyve 3. fejezetében, amikor azt mondja: azt tanácsolom néked, hogy védj tőlem tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy. A hitnek a jelképe tehát az arany, a legértékesebb nemesfém. De azon belül is a tűzben megpróbált arany. Nem úgy, hogy az aranyat kibányásszák, mint egy aranyrög, amire még oda tapad sok-sok salak, vagy nem odaillő fém is, hanem amikor beteszik a kohóba azt az aranyat, és lemálik róla minden fölösleges, esetleges más dolog. A Bibliában a tűz
bizonyos értelemben, hiszen a tűz egy nagyon nagy jelkép, sok mindent jelképez a Biblián belül, a tűz a megpróbáltatások jelképe. Isten sokszor a hívő embereket megpróbáltatásokból megpróbáltatásokba viszi. Mert közben tisztul meg a hitük, közben gondolkoznak mélyebben, tanulnak meg Istenhez fohászkodni, imádkozni alaposabban, tisztábban, odaadóbban. Nem egyszerűen az arany a jelképe a hitnek, hanem a tűzben megpróbált arany. Hogy is mondja Pál apostol, akit az Úr szeret, megdorgálja, megostoroz mindenkit, akit fiává fogad. Hogyan mondja Jézus ugyanebben a laudíceai üzenetnek a végén, akiket szeretek, megfeddem és megfenyítem. Légy buzgóságos és térj meg. A hívő emberek, ha hitre jutnak, nem nyugalmas életet látnak majd maguk előtt. A hívő embereket sokszor az Isten tűzből, vízbe, egyik próbából a másik próbába vezeti. De nem azért, hogy kínozza őket. Isten a szeretet Istene. Ha megsebesít, be is kötöz. Isten szeretné, hogy a hitünk tiszta hit legyen. Olyan hit legyen, mint Jób hite, aki amikor elveszítette a gyermekeit, elveszítette a gazdagságát, elveszítette az egészségét is, de megmaradt belőle valami, szinte alig tudjuk, hogy mi, hiszen csont, bőr és fájdalom volt. De ami megmaradt benne, az a tiszta vágyakozás, ami ki tudta mondani, hogy ha megöl is az Isten, akkor is benne bízom én. Ami ki tudta mondani, hogy tudom, hogy az én megváltóm él, és utoljára a porom fölött megáll. Az az igazi tiszta hit, ami nem a körülményektől függ. Az az igazi tiszta hit, ami nem másokra tekintve létezik, és mert vannak hívő testvéreim, ezért én is ott vagyok közöttük, az az igazi hívő hit, ami mindig Istenre tekint. Úgy, hogy Mikeás próféta 7. fejezetében olvassuk, én az Úrra nézek, várom az én szabadításom Istenét, meghallgat engem az én Istenem. Kire nézünk, mire nézünk, kivel vagyunk azonosak, ki a mértékünk, aki Istenre néz, aki várja, de Istentől várja a megoldásokat és a szabadítást, nem emberektől. És aki Istenhez fohászkodik, mert hiszi, hogy az Isten könyörgéseket meghallgató Isten. Szóval az igazi hit megszületéséhez a legnagyobb lendítő erőt a megpróbáltatások, a nehézségek adnak. Ha el lehetne képzelni nyugalmas életet, minden rendben van, minden rendezett a környezetemben, rosszabb élet ennél nem lenne egy hívő ember számára, mert elkényelmesednék, eltunyulna. A hívő ember nem a külső békéért küzd, a hívő ember a belső békéért küzd, hogy belső békéjével tudjon fellépni egy egyébként békétlen világban. A tűzben megpróbált arany. Hogyan is születhet meg az életünkben a tűzben megpróbált arany? Bizonyára már önök is találkoztak emberekkel, akik azt mondták, én nem tudok hinni. Én nem nevelkedtem vallásos környezetben, édesapám, édesanyám nekem Bibliát nem adott a kezembe, templomba, gyülekezetbe se jártak. Most már 30-40 évvel hogyan tudnám ezt pótolni? Én nem tudok hinni, mert nem kaptam vallásos nevelést. Mások meg éppen arra hivatkoznak, hogy kaptak vallásos nevelést, de ez járult hozzá a leginkább ahhoz, hogy elveszítették a hitüket, mert erőszakolták a vallást, mert kényszerítették, mert olyan emberi volt ez a vallás, és nem az Istentől jövő. És ők is arra hivatkoznak, hogy nem tudnak hinni. Nagyon sok ember a hitet olyan mennyből kapott csodának tartja, hogy majd valahol majd én hitre fogok jutni, és majd egyszer hinni fogok. De sokszor ez nem következik be. Hogyan lehet igazán hitre jutni? Vallásos neveléssel? Biztos, hogy ez is hozzásegít ahhoz, hogy az embert jó irányba rendezze, vagy hogy magában egy vallásban felnevelkedve, és a keresztény vallásban felnevelkedve, ha a Bibliát kézbe adva, a bibliai történeteket megismerve látják meg az emberek az ifjúkor után a felnőttkor. Biztos, hogy ez segít. De a hit megszületésében Pál apostol a Római levél 10. fejezetében egy nagyon egyszerű gondolatmenetet alkalmaz. Ezzel próbálja megmagyarázni, hogy a hit hogyan születik meg az emberben.
Így olvassuk a Római levél 10. fejezet 13. versétől. Mert mindenki, aki segítségül hívja az Úr nevét, megtartatik. Mi módon hívják azért segítségül azt, akiben nem hisznek? Mi módon hisznek pedig abban, aki felől nem hallottak? Mi módon hallanának pedig prédikáló nélkül? Mi módon prédikálnak pedig, ha el nem küldetnek? Amiképpen megvan írva, mi szépek a békesség hirdetőknek lábai, akik jókat hirdetnek. De nem mindenek engedelmeskedtek az evangéliumnak, mert Ézsaiás azt mondja, Uram, kicsoda hitt a mi beszédünknek. Azért a hit hallásból van, a hallás pedig Isten igéje által. Tehát tulajdonképpen itt egy törvényszerű folyamatot követhettünk nyomon. Mindenki, aki az Úr nevét hívja, segítségül megtartatik. De hogy hívják az Isten segítségül, ha nem hisznek benne? De hogyan higgyenek, hogyha nem hallottak felőle? De honnan hallanának, hogyha nem a prédikálásból? De honnan van a prédikálás, ha nem az igéből? Így summázza Pál apostol, a hit hallásból van, a hallás pedig Isten igéje által. Kedves nézőink, tehát szeretnék mindenkit megnyugtatni, hogy akinek most nincs hite, talán nem is lehet hite, ne vádolja ezért önmagát, ne gyötörje ezért önmagát. Nem lehet hite, mert még nem került kapcsolatba Isten beszédével, mert a hit hallásból van, és a hallás Isten igéje által. Simone Weil, a 20. századi francia filozófusnő mondta, hogy két ember közül talán az, aki nem hisz Istenben, közelebb van Istenhez, mint az az ember, aki hisz Istenben, csak nem a Biblia alapján. Én azt gondolom, hogy ma nagyon sok jó szándékú ateista ember van, aki egyelőre hisz az emberben, az emberiben, az emberi tehetségben, az emberi jóravalóságban, az emberi szorgalomban és előrejutásban, de talán ő is érzi az űrt, a hiányt, és kereső ember, és hogy keres, aki igazán keres, el fog jutni Istenhez. De Istenhez eljutni ez annyit jelent, hogy megismerni az Isten szavát. Nem az a hívő ember, aki hisz Isten létezésében. Ez egy közkeletű, hatalmas, nagy tévedés, amit az emberek milliói közé szórnak szerteszét, hogy az a hívő ember, aki hisz Isten létezésében. A Biblia szerint az a hívő ember, aki hisz Isten kimondott szavában. Hinni Isten létezésében, erre Jakab apostol azt mondja, hát az ördögök is hisznek ebben, és rettegnek is tőle. Hinni Istenben, ez annyit jelent, hogy hiszem, hogy amit az Isten mond, az igaz. Én hiszek abban, hogy Isten kimondott szava igaz. A hit ott kezdődik, ahol a hit hallásból van, a hallás pedig Isten igéje által. Nagyon nagy dolog a hit. Óriási kincs a hit. De hite csak annak lehet, akinek van miben, van kiben megfogóznia. És Isten szava ez, akiben meg lehet fogózkodnunk. Isten mindenkit hitre akar vezetni. Isten akarata az, hogy minden ember üdvözüljön, de emellett még az igazság ismeretére is eljusson. Ezt az első Timóteus levél 2. fejezet 4. versében olvassuk. Istennek ez akarata, nem egyszerűen vágya, nem egyszerűen óhaja, akarata az, hogy minden ember üdvözüljön, de emellett még az igazság ismeretére is eljusson. Isten ezért minden egyes ember számára tervet készített, hogy hogyan hívja az embert a hitre. És a Biblia nagyon szépen felrajzolja előttünk a szakaszokat, hogy Isten milyen szakaszokon keresztül akarja elvezetni önmagához az embereket, hiszen a legtöbb ember Isten szavával nem jut közvetlen érintkezésbe. Az emberek nagyon kevés százaléka növekszik fel olyan családban, ahol már kisgyerek korában bibliai történeteket mondanak el nekik. A bibliai kijelentések alapján tanítják meg gondolkozni a fiatalokat. Nagyon kevés ember részesül ebben a hatalmas kiváltságban, hogy már gyermekkorától fogva a Biblia szavain nő fel, vagy a Biblia történetein nevelődik az erkölcsi érzéke. De Isten minden egyes ember Istene. Isten azt mondja, hogy az első szakasz minden egyes ember életében az, amit az ősevangéliumban megígért Ádámnak és Évának az Úr, hogy ő ellenségeskedést szerez bennünk a rosszal szemben.
Tehát az életünkben egy hatalmas nagy ajándék, hogy minden egyes embernek van lelkiismerete. Hite nem minden embernek van, nem is lehet, ahogy mondtuk, mert a hit hallásból van, a hallás pedig Isten igéje által. De lelkiismerete minden embernek van. És a lelkiismereten keresztül a Szentlélek próbálja megközelíteni az ember belső világát, azt a bizonyos belső embert, amit Pál apostol így nevez, és amikor valami rosszat mondunk, valami rosszat teszünk, valami nem kívánatos dolog történt az életünkben, ugye nem tudunk ezen olyan könnyen napirendre térni, hanem ma, akkor holnap után jön egy lelkiismeretfurdalás, jön egy visszatekintés, jön egy keserű emlékidézés, és az emberben ellenségeskedés támad a rosszal szemben. A hithez vezető hatalmas útnak az első nagy szakasza, amelyen minden egyes ember átmegy, kivétel nélkül. Nincs olyan ember, akinek ellenségeskedés nincs a lelkében a rosszal szemben. Néhány évvel ezelőtt bemutatták az ukrán bérgyilkost. Onoprienko úr a két tenyerét a tévékamerák elé nyújtva azt mondta, hogy ezzel a két kezemmel öltem meg az 57. embert, mert fizettek ezért $100. Tehát ha nem tartóztatnak le, ezzel a két kezemmel megöltem volna az 58. embert is. Megkérdeztem diákokat, fiatalokat, hogy hát ennek az embernek van lelkiismeret, ennek az embernek a lelkében van ellenségeskedés a rosszal szemben, hogy nevetve mondja azt, hogy ő embereket hogy végzett ki, hogy ölt meg. Minden fiatal azt válaszolta nekem, hogy őnek is van. Őnek is van ellenségeskedése a rosszal szemben. Csak megjátsza magát. Ne gondoljuk azt, hogy amikor az emberek, akik nagy színészek, meg tudják játszani magukat, és nevetve követik el a leggonoszabb dolgokat, és utána pedig úgy tesznek, mintha mi sem történt volna, ne gondoljuk azt, hogy ne lenne ellenségeskedés a lelkükben a rosszal szemben. Isten ezt megígérte. Isten megígérte, hogy senkit nem hagy a saját útján menni lefelé. Isten megígérte, hogy küzdeni fog minden emberért. És ezért mondja Pál apostol a Római levél 2. fejezetében, hogy nyomorúság és ínség minden gonosz cselekvő ember lelkének. Nyomorúság és ínség minden gonosz cselekvő ember lelkének. Ne higgyük azt, hogy akik olyan nagy gazemberségeket követnek el, és nevetve, szinte kihívóan, mosolyogva vallják meg ezeket a gonoszságaikat, és vállalják ezeket, mint hogyha nekik ez semmi lenne. Ne higgyük azt, hogy Onoprienko úr, amikor bemegy a börtöncellájába, és leül egymagában, és nem a tévékamerák előtt kell állni, és nem színészkednie kell, hogy akkor belül ne lenne a legfolytogatóbb ellenségeskedés az ő lelkében is a bűnnel szemben. Isten ezt mindenki számára megígérte. A hithez vezető útnak az első szakaszán minden egyes ember átmegy. Ez Istennek olyan ígérete és ajándéka, ami minden egyes embert érint és illet. Sajnos a második szakaszban már nem minden ember lép át. Mert mi a második szakasz? Azt olvassuk Jelenések könyve 22. fejezet 17. versében, hogy a lélek, a Szentlélek és a mennyasszony, az igazi egyház ezt mondják a világnak, hogy jöjj, és aki szomjúhozik, jöjjön el. A második kulcsfogalom az ellenségeskedés után most a szomjúhozás. Nagyon sok ember, minden ember lelkében ott van az ellenségeskedés a bűnnel szemben. De sajnos ebből a szakaszból már kevés ember lép át a második szakaszba, hogy szomjúhozzék valami jobb életre, valami tisztább életre. Ezt külön megjelöli a Bibliánknak egyik legutolsó verse, a Jelenések könyve 22. fejezet 17. vers, hogy aki szomjúhozzik, jöjjön el. És a harmadik szakasz, ami folytatódik ebben a bibliaversben, és aki akarja, vegye az élet vizét ingyen. Aki akarja, vegye az élet vizét ingyen. Tehát a hithez vezető útnak 3 szakasza van. Az ellenségeskedés a rosszal szemben, a szomjúhozás a jóra, és akarni az élet vizét ingyen. A Szentlélek által Isten ezeken a fokozatokon keresztül vezeti el az embereket, akik hagyják magukat vezettetni az igazi hithez. De ha valakinek ez, bár én úgy gondolom, hogy túl egyszerű is ez a 3 felosztás, de mégis valakinek ez nehéz lenne, vagy most még lelkileg ezt nem tudja megemészteni.
Egy nagyon egyszerű dolgot szeretnék mutatni, és szó szerint mutatni a két mutató ujjammal, hogy hogyan születik meg az igazi hit az emberben. Ezt a bibliaverset már idéztem. A Jelenések könyve 3. fejezetében mondja Jézus, amikor a tűzben megpróbált aranyat ajánlja fel az embereknek, azt tanácsolom néked, hogy védj tőlem. Tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy. Te védj, de tőlem védj. A hitet jobban nem tudnám szemléltetni, mint ezzel az egyszerű szemléltetéssel. A hitet nekünk kell keresnünk, de Isten adja. Az Efézusi levélben azt mondja Pál apostol, a hit Isten ajándéka, nem tőletek van. De ugyanakkor azt mondja Jézus, hogy te vegyél. A hit két oldalú dolog, nem csak Isten ajándéka és az emberi keresés eredménye. Amikor Isten ajándéka és az emberi keresés összetalálkozik. Isten mindenkinek ajándékot akar adni. Jézus azt mondta a samáriai asszonynak, ha ismernéd az Isten ajándékát. De az emberek máshol várják az Isten ajándékát. Az emberek az Istentől pénzt, anyagiakat kérnek, sikeres életet, könnyű életet, egészséges életet. Az emberek sokszor Istentől nem jó életet kérnek, hanem gazdag életet kérnek, földi viszonylatok szerint. Istennek mindenki számára ajándéka van, de az emberek máshol keresik az ajándékokat. És az élet nem más, mint ez, amit a két ujjammal mutatok, hogy Isten akar adni minden embernek, de az emberek máshol keresik az ajándékokat. A hit az, amikor a két dolog összetalálkozik. Ott keresni az ajándékot, ahol Isten adja. Mert amikor ez a két dolog, az Isten ajándéka meg az ember keresése összekapcsolódik, ebben van az emberi nemnek egyetlen egy reménysége. Isten így tudja fölemelni az egyes embert. A hit tehát Isten ajándéka, de az emberi keresés eredménye is. Ezért olyan csodálatos Jeremiás síralmainak könyve, amelyben azt olvassuk a prófétától a 3. fejezetben, valami csodálatos bibliai megfogalmazás, hogy jó az Úr azoknak, akik várják őt, a léleknek, mely keresi őt. Várni az Istent és keresni az Istent. Várni az Istent, olvasva, gondolkozva, imádkozva, és ugyanakkor keresve az ő útját. Az élet egyébként is, ezt gondolom nem kell ehhez hit vagy vallás, egyszerű, hétköznapi, talán ateista emberek is elfogadják ezt tőlem, ezt a meghatározást, hogy az életünk a keresésnek, az aktivitásnak és a várakozásnak, a várakozni tudásnak, a látszólagos passzivitásnak a váltójátéka. Van, amikor tevékenykedni kell, van, amikor megnyugodni kell. És sokszor az emberek könnyebben tevékenykednek, mint nyugszanak meg. Könnyebben keresnek valamit, mint fogadnak el. De az életben meg kell tanulnunk teljes erőből élni, cselekedni, és meg kell tanulnunk teljes erőből figyelni és várni. Jó az Úr azoknak, akik várják őt, a léleknek, amely keresi őt. Igen, ilyen egyszerű a hitnek a megszületése. Az ember mikor tesz legtöbbet azért, hogy hite legyen? Az ember akkor tesz legtöbbet, hogy hite legyen, hogy gondolkozik, kérdéseket tesz föl, és a kérdéseire csak 100%-os válaszokkal elégszik meg. Mikor tesz legtöbbet az ember, hogy hite legyen? Hogyha gondolkozik és keres, várja azokat a válaszokat, amelyek 100%-osak. A hit nem tőletek van, az kegyelem, Isten ajándéka. Erről beszél Pál az Efézus levél 2. fejezetében. A hit valami csodálatos dolog, és a hithez ez a két mozgás szükséges. Az ember keresése és az Isten ajándékainak a bevárása. Az ember keresése és az ajándékok bevárása, elfogadása és együttműködés a nekünk ajándékokat adó Istennel azért, hogy más emberek is megismerjék az igaz Istent és a hitnek az igaz útját. Amikor keresztény nevelők voltak még, és olyan hatalmas keresztény nevelő, mint Comenius,
A Magyarországon is 4 évig tanító Jan Ámos Komenszki, aki Sárospatakon a mi fiataljainkat is tanította különböző ismeretekre, többek között a Biblia ismeretére is. Comenius az egyik hatalmas nagy művében, a Didaktika Magnában, a nagy oktatástanban, ennek a titoknak, hogy mi az igazi emberi élet, mi a hívő élet, a nyitjára akart jutni, járni, akkor Comenius idézett egy 2 soros görög verset, ami a következőképpen hangzik. Kérdezz gyakran, amit tudsz, tartsd meg, és add tova másnak, e 3-mal tanítvány megelőzi a mestert. Én azt gondolom, hogy ennek a névtelen ókori költőnek a verse, amit tehát Comenius idéz fel a Didaktika Magnában, hiánytalanul közli velünk, hogy hogyan is juthatunk igazi, értelmes, meggyőződésen alapuló hívő életre. Kérdezz gyakran, így kezdődik ez a versike. Azok az emberek, akik kérdések nélkül jutnak a hitre, nem a hitre jutnak, csak egy önszuggerálást fogadnak el. Azok az emberek, akik nem teszik fel az életük adandó nagy kérdéseit, nem fognak tudni válaszolni majd más embertársaiknak sem. Azok az emberek, akik nem feszítik meg az elméjüket, és nem keresik a kérdéseikre a választ, azok tulajdonképpen értelmetlenül élő emberek. Pascal, a nagy francia fizikus, matematikus, geométer mondta, hogy 2 ember szolgál rá az értelmes névre. Az egyik ember, aki már megtalálta Istent, és teljes szívéből szolgálja őt, a másik ember, aki nem találta meg még az Istent, de teljes szívéből keresi őt. Igen, az emberi élet számára az értelmes út ott nyílik meg, ahol emberek kérdeznek. Az igazi kisgyermekek is ezt teszik, csodálkoznak és kérdeznek. Miért kellene nekünk ezt elveszítenünk, amikor felnövekszünk? Mi nekünk felnőtt korban is meg kell tanulnunk tiszta, világos kérdéseket föltenni, és várni rájuk a 100%-os válaszokat. Várni, ha kell, hónapokig, évekig, nem megelégedve pótlékokkal, vagy 99 vagy 51%-os válaszokkal. Megjegyzem egyébként, hogy az igazi kérdezésre is a Biblia tanít meg bennünket. Míg a Bibliát nem ismertem, kérdezni sem tudtam. Ezért is elégedettem meg sokszor a rossz válaszokkal, mert sokszor az ember hányaveti lény, valaki valamit válaszol, még a tiszta kérdést sem ismerem, de a válasz olyan meggyőzőnek hangzik. De amikor a Bibliát elkezdtem olvasni, akkor láttam, hogy az első kérdést is Isten teszi fel, hogy Ádám, hol vagy, ember, hova jutottál, hol vagy ember? Nem azt kell kérdezni, hogy hol van az Isten. Azt kell kérdezni, hogy hol van az ember. Hol van az ember most? Diogenész kérdés, hogy embert keresek. Igen, ma is aktuális kérdés. Hol van az ember? Nem az Isten kiismerhetetlen, az Isten szól, meg lehet ismerni a szavát, az ember kiismerhetetlen. Ádám, hol vagy? Hova jutottál? A második kérdése a Bibliának, amikor Kain megöli Ábelt, és Isten fölteszi a kérdést, hogy hol van Ábel a te atyád fia? Megint ez a hol. Mint hogyha az első 2 nagy kérdés is már azt célozná, hogy nem rendeltetésszerűen élünk, nem ott vagyunk, ahogy kellene. Hogy Jézus mondja majd később, hogy az ember elveszett lény. Elveszett drachmához hasonló, elveszett bárányhoz hasonló, elveszett más néven tékozó fiúhoz hasonló. Hol van az ember? Hol van Ábel a te atyád fia? Csak úgy megölted az öcsédet? Aztán a további nagy kérdések a Bibliában. Mit csinálsz itt, Illés? Ez is a hol kérdés egyik másik megfogalmazás. Hát nem vagy a helyeden, nem ott végzed a feladatodat, ahova Isten küldött. Mit csinálsz itt, Illés, aki elszaladtál egy pogány királyné asszony dühe, gyilkos indulata elől? Vagy a következő kérdés Jónás prófétának, hogy méltán haragszol? Aztán az újabb kérdés hozzá,
Avagy méltán haragszol a tök miatt? Hogy a tök elfonnyat és nem ad már árnyat a fejed fölé. Ezért haragszol? Hogy Ninive 120 000 lakossága megsemmisülne, azért nem haragudnál? Nem vagy igazságtalan ember? Nem vagy beteg? Aztán a Biblia legnagyobb kérdése, Jézusnak a János evangéliuma 5. fejezetében feltett kérdése, hogy akarsz-e meggyógyulni? Kedves nézőink, kérdezni, megtanulni. Igazán kérdezni. Ha az emberek csak ezt az egyszerű dolgot megtanulnák, föltenni az élet nagy kérdéseire nézve, hogy hogyan lehetek boldog, mi az igazi szeretet, ki lesz az igazi társam, vállaljunk-e és hogyan bánjunk a gyermekeinkkel. Kérdezz gyakran, mondja Comenius. Kérdezz gyakran. Amit tudsz, tartsd meg. Ez a második nagy dolog. És itt is a Biblia jut a segítségünkre. Itt a Biblia Istene hozzánk siet, és azt mondja, hogy ember, amit én válaszolok a kérdéseidre, az biztos válasz, az beépülhet az életedbe. Az olyan tégla, amit soha nem kell kivenni, soha nem kell mással helyettesíteni. Kérdezz gyakran, amit tudsz, tartsd meg. Tartsd meg. Régen az emberek kevesebb dolgot tanultak az iskolákban, de jobban megtartották. Ma rázódul a fiatalokra sok információ, és szinte semmit sem tudnak. Vagy hogyan is mondja Tolsztoj a Kozákok című elbeszélésében, a mai ember, az okos ember mégsem tud semmit. Igen, van tudni nem érdemes dolgoknak tudománya, ahogy egy magyar gondolkodó mondta. De van tudni érdemes dolgoknak tudománya. Ilyen az evangélium. Amit a Biblia tudomásunkra hoz, az tudni érdemes dolgok tudománya. Kérdezz gyakran, amit tudsz, tartsd meg. De miért tartsd meg? Hogy add tova másnak. Ez a harmadik, hogy továbbadni a dolgokat, embereket tanítani, felvilágosítani, szeretettel kérlelni. Így alakul ki a hitnek a csodálatos útja, az előzményei, a lehetősége. Aki ezen az úton jár, amire régen híres pedagógusok, mint Comenius is tanították az embereket, valahogy a hithez vezet, az aranyhoz vezet, és a hitből fakadó élet egy más emberi személyiséget hoz létre, egy más emberi jellemet hoz létre, drágábbá teszem az embert Ofír aranyánál, drágábbá teszem az embert a kincseknél, az igaz gyöngyöknél. Olvassuk Ézsaiás könyve 32. fejezetében. Tehát az Isten az embert ki akarja emelni a mély, sötét, hitetlen süllyedtségéből, és egy igazán hívő, bizakodó, reménykedő, vagyis más néven, most ejtsük ki a sokszor elkoptatott szót, igazán szerető és szeretetre méltó emberré akarja változtatni. Kedves nézőink, az a hit, amelyben nincs szeretet, az nem hit, hanem legfeljebb fanatizmus. Az a hit, ami állandóan csak az igazságot hajtogatja, de együttérzés, emberekre való figyelés nélkül, az nem hit, hanem vakbuzgóság. Az igazságot követvén, szeretetben, mindenestül fogva növekedjetek abban, aki a fej a Jézus Krisztusban, mondja Pál az Efézusi levél 4. fejezetében. Az igazi hit át és át kell, hogy járódjék, át kell, hogy itatódjék a szeretettől. Tulajdonképpen az igazi hit maga a szeretet, és az igazi szeretet az maga az a meggyőződés, hogy a bűn világában is csak szeretettel együtt tudunk boldogok lenni. Az igazi hitről gondolkozva ezért, az igazi szeretetről is gondolkozzunk egyszer s mind. A Biblia itt is meglepő kijelentésekkel szolgál. A Biblia elmondja nekünk, hogy a mi emberi szeretetünk olyan, mint a reggeli felhő és a korán múló harmat. Ezt Hóseás könyvében olvassuk. Micsoda letaglózó kijelentés, hogy a mi szeretetünk nem több, mint a reggeli felhő és a korán múló harmat. Elmúlik,
gyorsan elillan. Ha valaki nem viszonozza a szeretetünket, visszakozunk, meghátrálunk, esetleg megharagszunk, sőt gyűlölködünk is a másik emberre. Az igazi szeretet más. Az igazi szeretet, ha nem találkozik viszonzással, ha gyűlölők jönnek elő, hogyha ellenségek támadnak, az igazi szeretet az annál inkább szereti ezeket az embereket. Mert az Istentől lehet megtanulni az igazi szeretetet, és az Isten esőt és napfény küld jókra és gonoszokra egyaránt. Mi az igazi szeretet, ami soha el nem fogy? Így mondja a szeretet himnusza az 1. Korintusi levél 13. fejezet 4. versében. A szeretet soha el nem fogy. Az emberi szeretet olyan, mint a reggeli felhő és korán múló harmat. Az igazi szeretet soha el nem fogy. Ezért kell a hitről szólva az igazi szeretetet is a helyére tennünk. Jézusban nem csak hit volt, és nem csak hitre akarta eljuttatni az embereket. Jézusban igazi szeretet volt. Ő valóban mondhatja, hogy védj tőlem. Védj tőlem tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy. És fehér ruhákat, hogy öltözeted legyen, és ki ne láttassék a te mezítelenséged rúdsága. A fehér ruha a szeretetben leélt élet által egy új jellem kialakulása. Akiben hit van és igazi szeretet, annak más lesz az emberi személyisége, más jellem lesz, mint azelőtt volt. Az igazi hit óriási kincs. Az igazi hit tartalmazza egy jövendő élet összes lehetőségét, már itt a földi világban, és egykor majd az örök életben. Hiszen a szeretet himnusza is ezzel fejeződik be, hogy akkor megmarad a hit, a remény és a szeretete 3, és a 3 közül a legnagyobb a szeretet. A hitről gondolkozva befejezésül hadd tegyem még hozzá azt, hogy ahogy nincs bölcsesség nélkül hit, nincs szeretet nélkül hit, nincs igazság nélkül hit, a hit tulajdonképpen bizonyosság. Bizonyosság nélkül sincs hit. A hit az valami arany alapú bizonyosság. Tudom, hogy a mai kor nem szereti magát ezt a szót sem, magát ezt a jelenséget sem, hogy valaki valamiben bizonyos. A mai ember jobban szeret kételkedni, meginogni, jobbra-balra menni, elmismásolni a dolgokat. De én inkább igazat adok a régi görög bölcsnek, aki azt mondta, hogy az életben van, amikor a valószínűség hasznos és elegendő, de az életben az embernek általában a bizonyosságok kellenek. Az életet nem lehet valószínűségre felépíteni, az életet bizonyosságra lehet csak felépíteni. Ezért mondja Pál Timóteusnak, én bizonyos vagyok abban, hogy ő, Jézus Krisztus, az én nála letett kincsemet meg tudja őrizni a napra. Bizonyosnak kell lennünk abban, hogy miért élünk, bizonyosnak kell lennünk abban, hogy van örök élet, bizonyosnak kell lennünk abban, hogy ez elérhető, bizonyosnak kell lennünk abban, hogy ez hit által érhető el, és bizonyosnak kell lennünk abban, hogy Isten akarata az, hogy minden ember üdvözüljön, és az igazság ismeretére is eljusson, tehát másnak is kívánjuk az örök életet, és másért is úgy küzdjünk, fáradozzunk, hogy neki is örök élete legyen. A valószínűség sokszor elég az életben, de az élet nagy dolgaiban bizonyosság kell, és a hit bizonyosság. Sajnos a mi nyelvünkben, főleg a magyar nyelvben, az utóbbi talán 1,5-2 évszázadban a hit, hát aféle hiszékenység lett. A hiszékenységgel azonosítják az emberek a hitet. Azt mondják, hogy hívő ember, lényegileg azt értik rajta, hogy ez egy hiszékeny és becsapott ember, de hát ne nyúljunk bele más életébe, ő így akar élni, tartsuk tiszteletben a meggyőződését. Nagyon sokszor az emberek lesajnálják a hitet. Azt mondják, hogy az csak hiszékenység. Azt mondják, hogy az csak egy olyan elhívés, hogy valaki gyerekkorában valamit elhitt, vagy felnőtt korában valami történt, ő így magyarázta, és ezért lett hívő. Nagyon sok ember előtt a hit a hiszékenységgel azonos. Pedig a magyar nyelvben is vannak más kifejezések, ilyen a hivatás.
Ha azt mondjuk, hogy valakinek hivatástudata van, vagy valaki hivatásból tesz valamit, akkor azt mondjuk, hogy az meggyőződésből tesz, az bizonyosságból tesz. Őt arra nem kell rászorítani, vagy kényszeríteni, ő belső meggyőződésből teszi azt, amit tesz. Én nagyon szeretném, hogyha mindenki életében és mindenki gondolkodásában helyreállna az, amit így nevezhetünk egészséges hit, egészséges tudomány, egészséges meggyőződés. Mi Istennek azért hiszünk, mondja Pál apostol a Tituszi levélben, mert Isten igazmondó Isten. Isten nem olyan Isten, aki félre akar vezetni bennünket. Isten nem féligasságokkal vesz körül bennünket. Isten nem hiszékenységet kér tőlünk, vagy nem kegyes hazugságokkal akar bennünket jól lakatni. Isten az igazságnak, a szeretetnek, a szabadságnak az Istene. Ezért méltó a hitre. Nemrég temettük el családunk egyik tagját, aki fiatal korában papnak készült. Aztán jött a háború, és a háború után ateista lett, és egy olyan párt soraiba állt, ami azt ígérte, hogy megjobbítja az emberek körülményeit és életét. Aztán összeomlott az a rendszer, és ő is összeomlott, szegény szívbeteg lett, és 70 évet sem megérve meghalt. Sokat látogattam az élete utolsó 10 évében, hiszen kórházról kórházra járt, és úgy kérdeztem tőle, hogy te miben hittél akkor, amikor hol erre, hol arra, hol amarra rátetted az életedet. Hit mindig valami emberiben, jó szándékkal hitt, ez kétségtelen. Nem is akarom úgy beállítani őt, hiszen tiszteltem és szerettem is, hogy ő valami felületes, valami csélcsap gondolkodásból követett volna ezt vagy azt, de mindig valami emberiben hitt. Egy valaki méltó a teljes bizalmunkra. Egy valaki méltó arra, hogy higgyünk benne. Aki én bennem meg nem botránkozik, az boldog ember, mondta Jézus. Mert az Isten bármit mond, első hallásra talán hitetlennek tűnik, valószínűtlennek tűnik. Azt mondjuk, hogy ez nem így van, ez soha nem fog megvalósulni. De figyeljük meg, amit az Isten mond, hogy állította a bölcs Salamon, ahhoz se hozzátenni nem lehet, se elvenni nem lehet belőle. Az Isten az egyedüli lény, aki a legteljesebb hitre méltó. Nem mindegy, hogy miben hiszünk, és nem mindegy, hogy kinek hiszünk. A hit nagyon erős bizonyosság. De amikor leálcázódik az, hogy amiben hittünk, annak nincs alapja, vagy akinek hittünk, az nem méltó arra, összeomlik ez az emberi hit, de vele együtt sokszor összeomlik maga az ember is. És ezért volt fájdalmas az én kedves rokonom korai halála, mert belül egy teljes összeomlás kísérte a testi leépülést is. Alaposan meg kell néznünk tehát, hogy kiben hiszünk, és miben hiszünk. Mi akkor is hiszünk Isten szavában, amikor az emberi tapasztalataink ezt nem támasztják alá. Noé hitt az Isten szavában, pedig esőt még soha nem látott. József hitt az Isten szavában, mint az angyal közvetített neki, pedig ezt soha se előtte, se utána senki nem látta, hogy egy földi asszony méhében egy férfi közbeavatkozása nélkül alakul ki emberi élet. A hit ott kezdődik, hogy hiszünk Isten szavában, mert a hit hallásból van, és a hallás Isten igéje által. Ezért javaslom mindenkinek, hogy vegye kézbe a Szentírást. Olvassa a Szentírást. Tudom, hogy először nem hiszünk ennek, nem értjük amaszt, de hogyan is mondta Kierkegaard, a híres dán gondolkodó, azt mondta, hogy ha olvassuk a Szentírást, ne arra figyeljünk, amit nem értünk, hanem arra figyeljünk, amit már megértettünk, és amit megértettünk, bizonyosan megértettünk, hát annak veselkedjünk neki, ahhoz kérjük az erőt, hogy úgy is tegyünk, úgy is cselekedjünk. A hitre mindig bőséges bizonyítékot ad a Szentírás. A Biblia mindig megokol dolgokat, mindig elmond, hanem ott, ahol az egyik kijelentés van, jön egy másik hely, ami alátámasztja az előzőt. Isten méltó a hitre, és az Istenben való hit az olyan bizonyosság,
aminek soha nem kell meginognia, akkor sem, hogyha nehézségek jönnek. Akkor sem, hogyha betegség jön, elveszítjük szeretteinket, ha sikertelen, kudarctalan életszakasz vár ránk, az Istenben való hit minden próbát kibír, mert a hit tűzben megpróbált arany. És jó is, hogy lemálik róla minden, ami nem arany. Ezért hatalmas dolog Jézusnak ez a kijelentése, amit többször idéztem, de ezzel fejezném be a mai fejtegetéseimet is, hogy Jézus olyan egyszerűen rámutatott, hogy te, személyesen te védj, de ne mástól, ne embertől, ne eszmékből, ne filozófiából, ne emberi ígéretekből, hanem tőlem, aki az életemet nem sajnáltam, érted, aki meghaltam, hogy életed legyen. Védj tőlem tűzben megpróbált aranyat, hogy gazdaggá légy. És ebben az összekapcsolódásban az isteninek és az emberinek ebben a találkozásában van az emberi fajunk legnagyobb reménye. Ezáltal a mi közreműködésünkkel, de az ő erejével Isten felemel bennünket, szabadítást hoz, reménységet ad, és az örök életben majd színről színre megláthatjuk őt. Ez a hit, amiből most hiány van a világunkban. Ez a hit, ami meg kell, hogy szülessék azokban, akik a rostálás idején élnek, és akikre majd kiárad a Szentlélek, mert csak ilyen hittel lehet a végső nagy evangélium hirdetésben részt venni. Ilyen hittel lehet mondani azt az embereknek, hogy féljétek az Istent, néki adjatok dicsőséget, mert eljött az ő ítéletének órája, és imádjátok azt, aki teremtette az eget és a földet és a vizeket és a vizek forrásait. Igen, erre a hitre van szükség, hogy a végső nagy evangélium hirdetés megszólaljon. És hogyha ma emberekben, akikben van hit, de nem törekszenek erre a megtisztuló hitre, akkor Isten majd a kövekből fog profétákat támasztani. A kövek fognak beszélni. Ateista, vagy más vallású, vagy más felekezetű emberekből fog Isten csapatot, csoportot összevonni, hogy hirdessék hangos szóval, mint ég közepén repülő angyal, hogy a Jelenések könyve 14. fejezete mondja, az örökkévaló evangéliumot minden teremtésnek, minden ágazatnak és minden népnek.